Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ami egy rögtönzött videó, az előző videóm miatt készítem el nektek ezt a mait. Ugyanis a Zaful felpróbálós hol videóm alatt rengetegen kérdeztétek, hogy mivel göndörítettem be a hajam, és mitől ilyen szépek a fürtök. És az az igazság, hogy ez nekem is egy új dolog volt, ugyanis nemrégen rendeltem egy új kúpvasat, igazából egy hajsütő vas ez inkább. De arra gondoltam, hogy egy nagyon picit mesélek nektek az én hajsztorimról, csak egy ilyen picikét, nagyon felületesen, és inkább a göndörítési módszereimről talán, hogyha mondhatom így. Egészen régen, egyszer volt, hol nem volt, még a csatornám kezdetén csináltam egy olyan videót, hogy reagáltam kiskori képeimre, hogyha azt a videót láttátok, akkor tudjátok, ha nem láttátok, akkor most elmondom, és egy kicsit elrébb is csúszok, hogy lássátok mellettem majd a gyönyörű képeimet. Kiskoromban nekem nagyon göndörhajam volt, iszonyatosan göndörhajam volt, de ahogy elkezdett nőni, egyre jobban kirúgták magukat ezek a fürtök, de mindig szerettem göndören a hajamat, annak ellenére, hogy mostanában elég sokat láttok egyenes haja, egyre egyenesebb lett a hajam, nem úgy tartotta meg a saját göndörségét, viszont ha begöndörítettem, vagy fodrász göndörítette a hajam, akkor iszonyatosan jól bírta, ezt egyébként a mai napig elmondhatom, hogyha nekem be van göndörítve a hajam, akkor az addig bírja, míg meg nem mosom. Legyen ez 2 nap, 5 nap, akármennyi. Mindig próbálgattam hajsütő vassal göndöríteni a hajamat, de valahogy soha nem volt olyan, amilyet szerettem volna. Tegyük hozzá, hogy itt nagyon hosszú hajam volt. És egyébként soha nem volt saját hajsütő vasam, mindig barátnőktől kölcsön kaptam. És szépen lassan megtanultam, hogy hogy kell hajvasalóval hajat göndöríteni, és az volt az én technikám, mindig úgy göndörítettem a hajam, és mindig imádtam is hajvasalóval göndöríteni a hajamat. Általában 98%-ban olyan eredményt kaptam, amit imádtam is. Utána jött az az időszakom, amikor sötét színű hajam volt, és egészen rövidre le is vágattam. Ennél, mint ami most van, talán még rövidebb is volt a hajam. És nem tudom miért, de ebben az időszakban nagyon rákaptam a kúpvasra, és ahogy látjátok, ez tényleg egy kúpvas, kicsit itt vastagabb, és a vége fele vékonyodik. Ha tippelnem kellene, akkor talán azt mondanám, hogy ez egy 18 millis, de nem vagyok benne biztos. Nagyon szerettem ezzel göndöríteni a hajamat, itt látjátok is mellettem, hogy hogy nézett ki a hajam, amikor ezzel göndörítettem be, és amikor ilyen sötét barna, majdnem fekete volt a hajam, akkor nagyon szerettem is ezt az eredményt, de mostanában próbálgattam ezzel csinálni, és nem tetszik valamiért. Nem tudom, hogy hogy, de így, hogy szőke a hajam, valamiért nem olyan az eredmény, mint amit szerettem volna. És biztosan velem van a baj, de a hajvasalós módszer se olyan, mint amilyennek szeretném. Mindent kipróbáltam már legalacsonyabb hőfokon, nagyon gyorsan végigvinni a tincsen, hogy tudjátok, ne ugorjon össze annyira, de valahogy soha nem lett az az eredmény, mint szerettem volna. És aztán kezdtem rájönni, hogy lehet, hogy az a problémám, hogy mostanában nem igénylem, nem szeretném annyira, hogy nagyon göndör legyen, hanem inkább csak ilyen szép hullámos, ahogy angolul mondják, ugye a tengerparti hullámok, és rászántam magam, hogy vegyek egy rendes, egyenes hajsütővasat. Ez, ami nekem van, ez egy 32 millis, remélem látjátok rendesen. Van rajta egyébként egy kis csipesz is, bár ezt a csipeszt most nem fogjuk használni, és egyébként, amikor ezzel göndörítem a hajam, akkor nem is szoktam használni. Úgyhogy a nagyon gyors történelmi áttekintés után el is értünk arra a pontra, amikor elmondom nektek, hogy mi a helyzet a hajammal, hogy szoktam előkészíteni, és hogy csinálom meg a tényleges hullámokat. Páran írtátok a Zafulos videó alá, hogy paróka van rajtam. Nem, ez teljes mértékben a saját hajam, nem lehet leszedni, ez ott van a fejemen. Viszont nem pont olyan jelenleg, amilyennek szeretném, hogy legyen. Ugyanis amikor voltam szőkítetni, akkor ezt a részt körülbelül először szőkítettük, és nem pont olyan hamvas, vagy olyan szép az átmenet, és igazából a szín, amilyennek szeretném, hogy legyen. És nyilván a karantén teljesen félbeszakította a szőkítési folyamatomat, de azzal dolgozunk, amink van, úgyhogy hát igen. Ha megnézitek a hajamat, akkor viszonylag most egyenes egyébként,
tegnap mostam meg, valamikor, nem tudom még mikor, ez nem egy ígéret, de valamikor lesz majd hajápolási rutin videóm is, nagyon sokan kéritek, ahogy tudom, meg fogom csinálni, megígérem, de az még nem most van. Teljesen normálisan, ahogy szoktam, ahogy ti szoktátok, megmossátok a hajatokat, és megszárítjátok. Általában elég lusta vagyok, és csak előre szoktam fordítani a fejem, és hajszárítóval megszárítom. Tegnap egy nagyon picit, csak egy sima kefével, ahogy fésültem át a hajamat, tudjátok, a mentén szárítottam hajszárítóval is, úgyhogy a végeim is egészen egyenesek lettek, de ha nem ilyenek, hanem tudjátok, olyan jó levegőn száradt, kicsit olyan szöszös a vége, akkor hajvasalóval ezen a részen át szoktam menni, mielőtt göndörítem, mert szerintem egy nagyon-nagyon fontos lépés az, hogy a végeitek egyenesek legyenek. Mielőtt elkezditek a hajatoknak a hőkezelését, legyen az vasaló, vagy hajsütővas, vagy tényleg akármi, használjatok rá hővédősprét. Nagyon fontos, ha szőkék vagytok, kötelező, egyébként meg ha fekete a hajatok, akkor is használjatok rá. Alapszabály, hővédőspré. Nagyon fontos. Biztos észrevettétek már egyébként, hogy a babahajaim azok, hát igen, elég önálló életet szoktak élni, és amellett, hogy nagyon hosszúak, göndörek is, tekintve, hogy milyen volt kiskoromban a hajam, azok a részek, amik rövidek, azok most is nagyon göndörek. Úgyhogy az első lépésem az mindig az szokott lenni, hogy kicsit eltűzöm a hajamat, és kiszedem a legrövidebb babahajaimat, amik nagyon csúnyán beszoktak göndörödni, és igazából rontják az összképet. És most, hogy ennyire gyönyörűen nézek ki, következik az a lépés, amit ha nincsen ilyen kis hajvasalótok, akkor egy sima hajvasalóval is meg tudtok csinálni, de mivel nekünk van itthon ilyen inimini, ezzel fogom csinálni. Picike kis részekben átmegyek a babahajaimon, és nem kell, hogy csont egyenesek legyenek, de szeretném, hogyha nem göndörödnének feleslegesen. És ezzel a lépéssel meg is vagyok, és a következő lépésem az már az is lesz, hogy bekapcsolom a hajsütővasat, és lehet, hogy a fodrászok most nekem fognak jönni, de mindig a legmagasabb hőbeállításon szoktam csinálni, ugyanis elég sok és vastag szálú a hajam, ahogy látjátok, és egészen nagy szekciókba fogok haladni, úgyhogy igen, természetesen, hogyha vékony szálú a hajatok, akkor nem a legmagasabb beállítást kell használnotok, vagy hogyha ti kis szekciókba szeretnétek haladni, de ami miatt váltottam, és tényleg elhatároztam magam, hogy akkor veszek egy halsütővasat, az az időfaktor, szerettem volna sokkal gyorsabban végezni a hajammal, mint hogyha hajvasalóval kellene csinálnom, és amikor hajvasalóval göndörítitek a hajatokat, akkor azért megvan szabva, hogy mekkora részeket, szekciókat tudtok levenni, ugyanis nem tudjátok rácsukni konkrétan a hajvasalót úgy, hogy mindent elérjen. Viszont egy hajsütővasra igazából egy egészen nagy tincset is rá tudtok rakni. Amit lehet, hogy nem mondtam az elején, szükségetek lesz valamilyen hajcsatra, nem feltétlen kell, hogy ilyen legyen, hajgumit is használhattok, vagy sima, tudjátok, ilyen összecsukódó hajcsatot, ami nektek kényelmes. És ilyenkor leszoktam választani egy részt. Teljesen szemmértékre, körülbelül elfelezem hátul, kifésülöm előre, elfelezem félbe, és körülbelül ekkora tincsekbe fogok egyébként körbe haladni. És ami nekem mostanában nagyon tetszik, hogyha egy ennyi rész, ami hát végül is majdnem egy arasznyi rész, ki van hagyva a göndörítésből, és csak alatta megy a folyamat. De mindjárt megmutatom, hogy mire gondolok, hogy egy kicsit tisztább legyen. A végét mindig ki szoktam hagyni, mert ettől lesz olyan tengerparti hatása szerintem. És pár másodpercig
ott tartom, meg szoktam nézni, hogy mikor melegedik át teljesen, és done. És ahogy mondtam, elég gyorsan kész szeretnék lenni ezzel az egész történettel, úgyhogy körülbelül három részre szoktam vízszintesen felosztani a hajamat, és azon belül pedig változó, hogy mennyi függőleges részt veszek le, és nagyban függ attól is nyilván, hogy mennyire sietek. Egy fontos dolog, ami szerintem a legjobban néz ki, mindig az arcotoktól elfele göndörítsétek a hajatokat. Nekem mindig úgy tetszett magamon a legjobban az eredmény. Nekem az jött be egyébként a legjobban így menet közben, hogy meddig kell hagyni a hajamat göndörödni, hogyha tényleg folyamatosan néztem, hogy mennyire meleg a haj, és amikor azt érzem, hogy teljesen az egész átmelegedett, akkor hagyom abba igazából a göndörítést. Az arcom fele, ahogy közeledek, egy picit feljebb megyek magasságilag, és egy kicsit próbálom feljebb hozni a fürtöket. De a végeket itt is mindenképpen kiadjam. Két dolog. Az egyik, hogy az én hajam tényleg nagyon jól tartja a fürtöket, igazából a göndörséget. A másik pedig, hogy nem is kifejezetten szeretnék göndörhajat, hanem inkább ilyen nagyon szép hullámokat, úgyhogy soha nem fújjon be hajlakkal. De ha nyilván a ti hajatok rosszul tartja a göndörséget, vagy jobban szeretnétek erősebb, szűkebb loknikat, akkor vagy kisebb hajvasaló, vagy kisebb tincsek, és mutatom inkább a másikon. Minél jobban merőlegesen tekeritek fel a fürtöket, annál magasabbra és annál szorosabbra fognak a tincsek igazából begöndörödni, és minél jobban függőlegesen tartjátok az arcotok mellett, annál inkább lazábbak lesznek. Fodrászok, megint csak én magamon így tapasztaltam ki, úgyhogy ha rosszul mondom, akkor ne egyetek meg. Nyilván úgy válasszátok el a hajatokat, ahol a választékotok van. Én középen fogom elválasztani, ugyanis én középen szoktam elválasztani a hajam. Milyen érdekes egyébként ez is, régen annyira nagyon utáltam középen elválasztani a hajam, mostanában meg szinte, sőt, csak középen van elválasztva a hajam. Egy ilyen picike kis trükk, amit két esetben szoktam csinálni, hogyha a hajguminyoma benne marad a hajamban, vagy hogyha nagyon laposnak érzem a hajam, mondjuk, hogyha hajmosás óta már a második, harmadik napon vagyok, de mégis szeretnék valamit kezdeni a hajammal, akkor itt a felső részt leválasztom, és egy nagyon picit, anélkül egyébként, hogy megégetnétek a fejeteket, egy kicsit itt megemelem töveit a hajsütővassal. És hogyha a hajguminak a nyoma benne maradt, akkor meg csak simán így át szoktam menni egyébként rajta, és pár húzás után teljesen kiveszi belőle. Még egy dolog, amit az előbb nem mondtam el. Nem úgy van levágva a hajam, de nagyon szeretem, hogyha az első tincs az kicsit hátulról jön előre. Remélem érthető, amit mondok. Úgyhogy az utolsó két tincset, amit göndörítek elől, azt úgy választom el, hogy először félbe,
Így. Utána innen alulról kiveszem a hosszabb tincseket, és azt még belerakom ebbe, és így előre egy kicsit mélyebbről jönnek a tincsek. Nagyon vigyázzatok, főleg, hogyha először csináljátok az arcotok mellett, meg ne égessétek magatokat. De ha ez is megvan, akkor készen vagyunk a göndörítésnek igazából a tevőleges részével. Most várok egy kicsit, hogy teljesen kihűljön a hajam. Körülbelül egy olyan 10 percet. Szeretném, hogy az összes tincs teljesen lehűljön. Nem szeretném addig kifésülni, amíg meleg, ugyanis amíg melegek a tincsek, addig még változtatják az alakjukat, úgyhogy megvárom, hogy kihűljenek, és utána mutatom, hogy mivel szoktam befejezni. És amikor teljesen kihűlt a hajam, egy sima ilyen, nem is tudom, ez ilyen fa fogú fésűvel csak lazán átfésülöm. Kicsit megbontja azokat a csíkokat, ahogy begöndörítettem. És egy kevés olajjal átmegyek az egészen. És ezzel kész is van a nagyon szép, laza, hullámos hajunk, ami újabban a mindennapi hajviseletem lett. Nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok velem ebben a videóban, remélem, hogy tetszett és tudtam nektek segíteni, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat, természetesen kövessetek Instán is, az Instán mindig lent van a leírásban. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a következő videómban találkozunk, sziasztok!